kándortükköt odaadjuk a faj szögébe. Azért komám, mert aki kitalálta, nem is meg az eget. Mi volt ez a zenegonal? Alszom, mert éppen eleget aludtunk, éhes vagyok. Remélj egy pizzát, viszkát fel. Egészen sem nem kéne. Mindenből a legjobbat kapják? Nem vitatkozom veled, Bernadett. Kezdődik a macska nyugodó.
mert a nősz kimerős. Útközben meg megkapunk egy hamburgert. Jaj, jöjjünk haza! Dehogy megvárlak benneteket. Közben beugrom a műkörmöshöz, meg a fodrászhoz egy fésülésre. Jönnek az ősök, és jön a vacsora! Hátri! Egész napig hevenésztek-e volt a kölyké? Na de Józsi, én tisztességes macska vagyok. Cicuskáim, a többiek hol vannak? Gyere, mostjában, lesz jó! Olvas, hogy mi lesz abból a lányból? A tudós macskája. Mit fogunk vacsorázni? Hogy mit fogunk? Hát majd amit fogtok. Amit fogunk? Hát bizony. Elég nagyok vagytok, hogy végre egeret fogjatok. Arról nem is beszélve, hogy a Richard BT jó árat fizet az egérbőrért. Mi van a szatyorban? Kenyérhéja. Ínséges időkre. A tárolásához nem kell bűtő. Eszti, hol vagy? Jaj, édes lányom, fedd már le azt a könyvet, hát egerészni megyünk. Én nem. Én fogyok, húgázom. Te, ide figyelj! Ne szeress egy apádnak, mert kapsz egy nyaklevest. Na végre! Gyere, most is jön már. Hol csavarogtál? Hát hiába, kiköpött az apja. Na, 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 gyerekek, sorakozó, Jeromos, Eszti, Mirci, Cirmi, egérre! Köszönöm.
fehér egér, az nem is egér. Hamis a szó, csak a neve egér. Nem lakik pincében, nem lakik padláson. Otthonos termék, tiszta, fényes, csillogó üvegedék. Magda és űrész porsak helye nem kemény. Nem kemény, a kis házak nem egér, neve csak egér. Öcs és gyönyörű az, aki fehér, soha nem kér az egér, akinek született. A kis házak nem egér, neve csak egér. Öcs és gyönyörű az, aki fehér, soha nem kér az egér, akinek született. A macska se bán, a kígyó se haj, kerül a gond és kerül a baj, eget simít, vakar bajkál. Otthonos terjél, tiszta, fényes, csillogó üvegelés, vatta és fűrészpor, csak helye nem kerül. Nem kemény, a kis ágak nem egér, neve csak egér. Bölcs és gyönyörű az, aki fehér, soha nem fél az egér, akinek szülepe. A kis ágak nem egér, neve csak egér. Bölcs és gyönyörű az, aki fehér, soha nem fél az egér, akinek szülepe. Sátat nem egyéb, neve csak egyéb. Bölcs és gyönyörű, aki fehér, soha nem fél az egyéb. Akinek szőre fehér! Reggelében, nyáron, télen rágszak.
szomszéd öregasszony. Nem azt mondtad, hogy süket? Alkalmi süket. Mit szokott a láb? Úgy látszik, túl hangosak voltunk. Na, fogmosás és futás az ágyba. Ne takarogjon már ma, a miénk az ágy. Üljön le a hoketőt. Jaj, köszönöm, de úgy fáj a derekam, nem tudok oda mászni. Leszek, mikor össztánc van a klubban. Csönd legyen, aludjatok. Macskamentes jó éjszakát mindenkinek. Miló? Miló hol van? Elkódorgott ez a büdös kölök. Nem lesz ennek jó vége. Richard, megfájdult a fejem.
Jaj, jaj, bocsásson meg a feleségemnek, nagyságos asszonyom, hogy nem tudhattam, hisz csak egy tudatlan kóbormacska. Fejezzük be ezt az éjszakai társalgást. Holnap reggel 8-kor 3 az irodámban. Jó Isten, most mi lesz? Hát én nem tudok olvasni. Ugye, milyen jól jön egy tudós macska a háznál? Majd elolvassa. Gyere már, mi történt? A nagypapa mondta, hogy a macskák nem esznek fehéregre. Te elhiszed? Nem mindegy a macskának, hogy milyen színű az egész tűz. Nagypapa az orvostudományi egyetemben dolgozott, és különben is ki tudja jól, ha ő nem. Akkor a nagymama miért mondja, hogy az öregre a nagymarásról van? Csendesen valami zajtalan. Hoppá! És csak itt vannak a macska falatok. Miért mondják, hogy macska falatok vagyok? Én nem tudom. Én sem. Gyerünk, szerencs! Azért, mert a macskák szeretik az egereket. Csak a közönséges szürke egeret. Azok a tojá. És mi azok vagyunk? Igen, mi azok vagyunk. Én is szürke vagyok. Hát, mint a hamut. A szürke legalább nem világít a sötétben. Ezt nem hagyja fenn az róla. De olyan okos vagy és erősen. Ön meg picik és nyelvig. Nem segíthetnénk neki? Az én bátyám okos és erős, és fehér. Ne féljetek, vigyázzunk rátok. Már, nem szín leszek. Hallgass le, hős cincél. Ez bold biztos, ez szürgősz, ami bold biztos. Egy este felfalják a kölköt.
akár teljes értékű, akár nem. Neked semmi nem jó? Neked nem lehet a kedvedben járni. Te az én kedvemben? Miért nem kértél inkább tartós helyet, vagy formát? Tudod mit? Én feladom. Hát te meg most mit csinálsz? Kóborlásra adom a fejem. De ide figyelj, rendbe próbáld, mert sétértézre adnak. Nincs itt senki, csak egy sár. Jaj, lenne, ha legalább száraz kenyér lenne benne. Három napja nem ettem. A barátnőm adott étvágycsökkentő italport, de még éhesebb vagyok tőle. És különben is, sovány macskánál rondán nincs. Macska elede! És lájt! Mi ez a szerkentő zsebomos? Egérfogó. Mire jó az egérfogó? Egeret fogni, kis butuskák. Hajrá, jelomos! Hajrá, jelomos! Reszkessen minden kis egér, ki az egérfogomba tér. Nyisd ki a szád, és tágítsd a gyomrod. Hozz ide ezt egy darabka sajtot. Kész. Gyertek, bújjatok el a bokorba, lessük meg, hogyan működik. Te kóbor macska vagy? Mert akkor nem szabad szobálnom veled. Jaromos vagyok. Én Bátrix vagyok pedig is. Örvendek. Mindig ilyen sokat beszélsz. Egyébként mi ez az izé? Egérfogó. A macska magazin balátom. De minden macskában írni. Van szerint az olyan ciki. Á, az egérpecsenye a legfinomabb a világon. Hát, te akkor még nem ettél kitakáttal. Megkóstoltam, pont olyan az íze, mint a padlásszigetelésnek. Király, ezzel a szerkezdjűvel majd fogunk egy egeret. Anyukám el is készíti. Meghívlak benneteket. Oké. Most bújjunk el. Miért velem édes, lásd meg a nagy csodát, az izgalom majd tényleg, meg tudod végre azt is, hogy mire jó, csoda szerkezet egérfogó. Jaj, csak a mamuska meg nem tudja el, hogy a szomszéd macska velem jár. Jaj, csak a mamuska meg nem tudja el, hogy a szomszéd macska velem jár. Micsoda, hát ki vagyok én? Megmondjam! Kávé! Kávé! Szerintem nem sokáig. Mi csak egy jó minőségű sajtdarab. Ha jól érzem, akkor edáli. Hát állam, beszéltem! Kávé! Ennek fehér a szőre.
A fehér egér is egér. Csak nem olyan, mint a szürke. Kísérletezésekre használják őket. Vírusokat, betegségeket oltanak belém. Aztán megvizsgálják, hogy elreagálnak rá. Egyszerűen kísérleteznek rajta. Miket beszélsz, Eszti? Én olvastam a macskák lapjában. Úgy van, ahogy ő mondja. Hozzányúljatok, biztos fertőzött, hogy összeszedtek valami vírus. Józsi, hol vagy? Na, erre is ilyenkor jön rá a dolgozókat. Richard, a férjem, egészből feldolgozó szimpóziumon elkölt Párizsban. Csak holnap reggel érkezik haza. Addig senki nem jön ez a egérhez. Jól mondja, kedves szomszéd asszony. Reggelig tudunk várni. Csak azt nem tudom, mit teszünk majd. Anyuci, nem hívhatnánk őket meg vacsorára. Na de Beatrix, nem látod, milyen sokan vannak? Én felállom a részemet, ha ehetek az egész pecsenyéből. Na jó, van, nem bánom, jöjjenek. Van még egy kis tegnapi maradék. Mi a? Mi történt? Milyen kóró? Jaj, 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 szegény kis unokám, az bizony edérfugó, az egy szörnyű szerkezet. Ki szeretett tőlem? Neked miért nem mondtok soha semmit? Mondjuk, Gréti, csak nem hallod. Kázmér csapdába esett. Hallgat a mély határ, egy hangtalan dallamot szól.
Nem használtam a szárat, jobb volt.
fehér volt. Te hová lett? Nem ismeritek azt a mondókát, hogy kisegér, kisegér mindenjük a belefér? Hiába dajkál, mit sem ég a kint,
volt éhes macska bár. Legyen az egér millió testvér, úgy, mint a lyuk meg a saj. Szépen hozd meg a húst, a kapácsot, a rosszat, a jót, a haj. Legyen az egér meg a saj. Szépen hozd meg a húst, a kalácsot, ma rosszat, a jót, a baj. A rosszat, a jót, a baj. Éhes kisegér hajra, amit ér, veregetlen kondér gyomratán, soha még nem mondta elég, mindig éhes, mindig halna ám. Legyen az egér, jó testvér, úgy, mint a lyuk meg a saj. Szépen hozd meg a húst, a kalácsot, a rosszat, a jót, a baj. Legyen az egér, jó testvér, úgy, mint a lyuk meg a saj. Szépen hozd meg a húst, a kalácsot, a rosszat, a jót, a baj. A rosszat, a jót, a baj. Yeah.